Na, És most? szóval működik minden, működnek a mindenféle. Na, szóval köszönöm a türelmet mindenkitől. Kis technikai problémák voltak megint, de hogyha még mindig itt vagytok, akkor szeretném még egyszer elmondani, hogy ezt az AK-t meg lehet nyerni, ezt a szépséget és Elite buildet, hogyha követitek a csatornát, amint 150 követőt elérünk, amit ott, abban a sarokban láttak, hogy 92 van jelenleg, 150 követőnél ezt a nagyon szép AK-t én kisorsolom, és valaki szerencsés közületek meg fogja kapni. Itt van közben Bendus, Hello! bejött chatből, nem tetszett, hogy spammelt, úgyhogy most már élőbe spammelhet, vagy mi a hangjával is. És Dave is, ha minden igaz, bármelyik pillanatban visszaér. Őszintén sajnálom, hogy beszélgetni próbáltam, többet nem fordul elő. Ja, Minden. dehogy nem. Másik Hojha. tudod, mint így, még infózás közben is némán fogok ülni. Hát tudnád, hogy bemegy a rövid? Ja, Istenem. Not like this. Persze, nem sértődök be. Not like this. Ajajaj. Na, Vajon megköszönhetem-e majd a Virtus Pro-nak, hogy elmegy a P250 skinem, vagy nem? igen, abszolút biztos, hogy meg kell. Active Bliss Mission van. Most láttam, itt van egy bomba. Nem is van. Na, legalább megnézegetem az új pályákat. Még ezen nem is voltam ezen az Empire-ön. Úgyhogy ezt is el kell kezdeni. Miért? Jó. Na, itt vagyok. Hello. Jó. Sorry, csak közben ki kell ugrálnom. Hova? Az ablakon? Hát nem, vissza kell hívni a csimet, mert hogy valami és nem tudja, hogy hol kell átszállnia. Ezt nem lehet belőni. Literally unplayable. Na, miért? Mit csináltok? Én prakcolok, a Gábor mit csinál? Én körülnézek. Kirándulok. Empire-ön. Fújkára, mint Don't Starve from. Tényleg, Gábor, Don't Starve-ot kéne streameled. Ja. Ha? Azt mondtad, hogy sose játszottál, nem? És mekkora entertainment value lenne, állandóan felgyújtom azt a bázisukat. Lefektetném, hogy véletlenül. Mindig vagy belém csap a villám, vagy mi volt a múltkor? Ja, meggyújtottam egy madarat, ami beszállt a veteményesbe és felgyújtott az egészet. Értem. A múltkor megtaláltam a videót. Igen. Crazy. Jézusom, fel vagyok ismerve. Not even kidding. Valami csávó. Random DM-ben. Te jó ég. Igen. Híres vagy! De nem, valami egész másról beszél egyébként, nem, ez így nem volt teljesen helyes. Ó, nem, hogy véletlen arra emlékszik, amikor mit tudom én melyik pro gyereknek az első meccsében voltál benne? Nem hiszem. Az a hacker, aki nagyon nagy fan gyerek volt. It's you from Magyar, ami valószínűleg magyar akar lenni. Igen. Magia! Hello Gecko! Tasz! Fogunk játszani, srácok? Fogunk játszani, igen. Senki nem játszik, Dave. You think this is a game? So it's not you, sorry, wrong call. Na mindegy. The level of confusion is off the charts. Na, játszunk. Mivel? Na, e-mail valaki. Majd én émelek. Én Dave-re szavazok. Menjünk, rakjunk be núkot?
Ne. Ki ez a lehet. gépen for real? Ki? Ja, hol? Ja, valaki kövessen egyébként, most nem tudom működnek a követő dolgok, követési dolgok. Jaj, már mindenki darankol. Hát én meséltem, hogy mi történt. Ja, tényleg. Fair enough. Dave? Hm? Gyere, Nukra. Menjek. De van Blitz Mission Miklán. Az olyan jó volt múltkor is. Michlen. Nem? Dave? Tessék? Van Blitz Mission Miklán, az Van, múltkor nem, jól nem ment. kell. Jól ment. Nem? De az új... Rakja már be egy pár új pályákat, engem érdekelnek az új pályák. Santorini. Vagy legalább Nuke. Na jó, oké, fair enough. Nem erőltetek senkire semmit. Na, let's go. Na. Bendus! Hát ezért hívtunk. Én sem accepteltem, to be fair. Igen? Nem, azt kiírná azt is. Vagyok. Hogyha ketten nem akceptáltok. Király, most cooldownunk van. Wow. Get kicked. Ja, Várj, Gekko, te voltál az? Nem tudom. Hát Nem utoljára Gecko volt, akit kimondtál, hogy üdv. Nem tudom, de ki joinalt be? Nem tudjuk. Hát deal. Ja, tényleg, ne, igen, látom most már, igen. Az valószínűleg De T-Walker lesz. Supreme, azt most hagyjuk. De völgyek között szerintem nem is. Ja, Nem, ma azért megint akkor cooldownunk tudom. van. Ja, Nem nem. tőlem jött, hanem Igen, Robi már emlékszem, sorry, nem akarunk most Supreme-eket, annak nem lesz jó vége, hogyha Supreme ellenfeleket kapunk. Azt nem tudjuk kezelni jelen pillanatban. Úgyhogy sorry, majd előbb még fejlődünk a szintethez. És még nem tudom, hogy ejtsem ki a nevedet. T-Walker tipre. Ja? Ha. Oh oké. my god. Már látom, igen. I think I'm the genius here. Ja. Oh. Ja. Bless. Kabarék lát Wow. egy embert. Wow. Ma is tanultunk valamit. Nem tudok olvasni? Igen, azt tanultuk ma. Ez biztos. Crazy. Én meg azt, hogy nem tudok M4 előni.